Tehát mindig lehet egy kis komoly zenéről beszélgetni. Kedves Kassa Marci, 3-ból az egyik lakta. Neked is nagyon-nagyon szépen szeretném megköszönni mindazt a tevékenységet, amit az 5 évben tettél nekünk, és főleg arra gondolok, amikor megkezdtelek arra, hogy szerkesztél meg valamit, csinálj valamit, és ami a több honlappal kapcsolatos, ezzel nagyon sokat segítettél nekünk, és a fiamból kívánok neked minden jót, a jövőben találni a számításra. Sose láttam még annyi WC-papírt egy emberen, mint rajtad. Kedves izomember, Kurt Krisztián! Nagyon szépen szeretném megköszönni, amit az elmúlt években a diákönkormányzatnak segítettél, különös tekintettel a gólyatáborokban lévő segítségedre. Nélkül biztos, hogy nem mentek volna azok a sportfeladatok, amelyeket magadra vállaltál, és nagyon örülök, hogy az éjszakában is többször olyan szerepet vállaltál, amik pótolhatatlan. Rászoktattál a szoknyákra. Ja, és csak azért is egyre több körömalkom lett majd. Kedves Kristó, az egyik rapszal csapatban, a 3-ból, ebből 2 elbúcsúzik most. Viszont nagyon-nagyon hálás vagyok neked is, mert az a munka, amit sok esetben műveltél az interneten, a számítógépen, a diákönkormányzati iroda fenntartásában, az egyszerűen hihetetlen, és más nagyon kevésbé tudom milyen lelkesedéssel lenni részben. Nem is szólva arról, hogy végig ott voltál a gólyatáborokon, és bármit kértem, amit mindig megcsináltad, valamikor előbb vagy utóbb, de mindenképpen sikerült. Úgyhogy nagyon-nagyon szeretném megköszönni neked ezt a én már 5 évet, és kívánok nagyon-nagyon sok sikert a továbbra. Te csinálod a világon a legfinomabb sütiket. Ja, és klak. Te vagy a barátnőm. Kedves Nica, igaz, hogy elbúcsúzol a diákönkormányzattól, de mi még egymástól azért nem búcsúzunk el, hiszen a jövő egy évben remélem, hogy nagyon sokat fogunk találkozni. Visszatekintve az elmúlt 4 évre, neked is nagyon-nagyon szeretném megköszönni azt a rengeteg jó indulatot és megbízhatóságot, hogy mindig ott voltál akkor, amikor kértünk és szükség volt rá. Nagyon fogsz hiányozni te is az egész diákönkormányzatnak. Nagyon-nagyon sok sikert kívánok a továbbiakban. Na figyelj! További kellemes menyészkedés. Kedves Fanny, nagyon-nagyon fog nekem hiányozni mindaz a kedvesség, amivel hozzáálltál a diákönkormányzathoz minden kérésünkhöz, és az a rengeteg jó indulat. Na meg persze ne felejtsük el a Dobosok királyát, aki a gólyatáborban fantasztikus hangulatot tudott varázsolni, és természetesen más koncerteken is. Mindez nekünk mindannyiunknak nagyon fog hiányozni, és nekünk is nagyon-nagyon sok sikert kívánunk a jövőben kapcsolatosan. Szeretlek, bátyus! Oliver! Te vagy az egyik ember a 2 közül, aki tudja értékelni a szarpoénjaimat. Oliver, számomra a diákönkormányzatban te voltál mindig is a legszínesebb szó gyakorlatilag. Egy olyan egyéniség, ami egyszerűen nincs több. Tehát az egészen biztos, hogy Laki Oliverből csak egyetlen egy van, a megjelenésével, a kalapjával, a hozzáállásával, a minden félváról vevésével, azzal, hogy mind az egész életfelfogása olyan, amilyen és mégis felelősségtudatos, kivéve amikor összezúzta az autóját a gólyatáborban, mert másnak nem tolatok, neki az oszlopnak. Ezek mind ez a rengeteg hangulatelem, amivel hozzájárultál a diákönkormányzat munkájához, ez mindannyiunknak nagyon fog hiányozni. Sok sikert is!
Virág, köszönjük a 2 éves munkálat, és még mindig megszervezted az öttáborokat. Virágom, elvettem a világot. Mióta szemben a virágról? Tudtad, Virág, hogy én voltam a 9-es képviselő? Virág, köszi, hogy bizalmaszogattál nekem az elnökségnek. Csak annyit mondok, hogy Kertics. Kedves elnök asszony, 2 év elnöksége záródik le személyedben, és a diák önkormányzat egyik legcsinosabb elnökéről van szó, természetesen. Nem megsértődném, mert tudom, hogy mondod, mi az, hogy az egyik legcsinosabb a legcsinosabb, ezt mindenki döntse el saját maga. Én úgy érzem, hogy remek munkát végeztünk, főleg ami a tavalyi évet illeti. Az idei évben már a rengeteg tanulás és a családi kötelezettségek miatt már kevésbé tudtál hozzátenni a dolgokhoz, de ezzel nincs is semmi gond, hiszen minden végzős elnök elsősorban tanulással van elfoglalva. Viszont ez a 2 év, ebben a 2 évben úgy érzem, hogy nagyon jól összefogtak a társaságot, és tényleg amikor fontos volt, akkor számíthattunk rá, és ez is a lényege az elnöknek, hogy tartsa össze a társaságot, és szervezzen olyan dolgokat, mint például a gyöktábor, ami ugye ebben a tavaszban nem jött össze, de a korábbi években az nagyon-nagyon jól sikerült. Nagy köszönettel tartozom neked és az elmúlt 2 év munkásságodért, és nagyon-nagyon sok sikert kívánok neked a jövőben. I remember when Sziasztok, Bundi vagyok. Annyit szeretnék mondani, hogy nagyon jó volt veletek, és az 1 év, még csak 9-es vagyok, örökre az is maradott, és már nagyon nagyobb vagytok. Csá! Vidér Manyus papi, köszönjük veletek tanérhettem, élmény volt. Jó volt veletek lenni, élveztem a gyöktával, és minden király! Ez egy hülye ötlet. És ezt rakd bele a videóba! Rakd bele! Hogy fizetlen vagy!